Reggel 5 óra van, a Morning Show sztárjai valahol Budán, egy hatalmas nagy kalitkába elindulnak Balaton felé. Hát nem tudom ki az, aki képes arra, hogy így fölébred ilyen korán reggel, és ott van, és rajong értük. Kérdés az, hogy melyik őjük ért. Hármójuk közül inkább a Jani, meg a Feri az esetem, Balázs annyira nem. Talán a Balázs a legjobb pasi szerintem hármójuk közül nekem. Mennél inkább randizni hármójuk közül? Randizni egyikkel se. Sok most itt a rajongó? Nagyon megostromozták a helyen? Nagyon kell figyelni? Igen, jönnek, és főleg mindenki be akar menni. Be akar nyomulni a helyszínre. Nem. Vagy az a randizós típus? Mondjuk így, igen. Nem azonnal. Nem így értettem, de most igen. Sziasztok, bocsánat, csak annyi kérdés, hogy mi a durvább, egy reggeli morning show, vagy egy Fradi Újpest meccs? Nem tudom. Ha így őszintén magadban nézel, akkor melyikkel tudnád elképzelni, hogy bemutasd a szüleidnek, úgy, mint a barátod? Egyikkel sem. Nem olyan rossz képűek? Nem. Balázs jól néz ki, de most azért... Csak előjött? Mi a szakszerű megállítás? Így jönnék? Jó napot kívánok! Igen? Hol lesz a séta? Hogy ilyen korán reggel? Hát dolog van, hát azért egy rádiótörténeti esemény. Vagy csak egyszerűen rajongó vagy? Rajongó is. Nem borzasztó ilyen korán kelni? Nekem nem. Mert Balázs milyen? Nem. Nagy rajongó? Nem. Hát önnek Így könnyebb, nem? Hogy munka is, meg rajongás is egyben. Hát igen. Szia, látom, nagyon élvezed ezt az egész reggelt. Igen, nagyon jól érzem magam. Melyiket bírod jobban? Hát így együtt jók, mondjuk a Balázs talán a kedvencem, de mindegyiket kedvelem. Balázs így csücsörítve közeledne az arcodhoz, akkor elkapnád a fejed? Nem. Na, néha hasonlítok rá, kipróbáljuk. Szereted a fiúkat? Fiúkat? Igen. Puszival köszöntök így a Klassz FM-en belül egyébként? Ez bevált köszönési módszer? Fogjuk rá. A pisülés, ezt akkor hogy van megoldva? Ja, hát előbb-utóbb elfogy a tea a palackokból, és akkor szerintem tudunk majd üríteni. De mondjuk az enyém nem nagyon fér bele. Nagy a baj, akkor kinyitjuk az ajtót, hát most Istenem, mindenki látott már ilyet, nem? Mobil stúdióból kipisilő műsorvezetőt, de nem? De, na. És te hogy oldod meg a pisilést? Sehogy, én kiizzadom azt. Kipislogod? Jó, ne fáradsz. Százalékban hogy osztik meg, hogy mondjuk hányan vannak itt az itt jelenlévők közül miattad, és mondjuk a másik két kollégád miatt? Ja, hát miattam senki, mert ma anyám Az a kisfiú? van. Nem, az a kisfiú? Hát lehet neki, még lehetek a példaképe egészen 165 centig, utána meg már a Feri lesz nyilván. A csajok téged szeretne? Nem. A Bali a legjobb képűbb szerintem. Hármunk közül ő a legszebb. Balázs szokott puszit adni neked? Szokott. Hova? Arcomra. És? Ha valaki azon parázik, hogy ő nem néz ki úgy, mint a másik, bocsánat, hogy eszem, akkor menjen el sportolni, meg menjen el plastikai sebészhez. Engem nem zavar. Réz Andrásnak üzente? Réz Andrásnak nem azért szereted, mert szép. Lehetett hallani, hogy visszamondtál tévés műsorokat, szóval a rádió az abszolút szerelem? Nem, a tévé is nagy szerelem, csak 3 műsor lett volna egyszerre, és mivel a való világ, ha indul, azt a Lilu fél évig nem tudja egyedül csinálni, így azt mindenképpen meg kellett, hogy tartsam, az új műsort is. Tehát egy műsor maradt, és az meg az X-faktor volt. Akkor nem arról szól, hogy inkább hallgatni szereted magad, mint nézni. Mind a kettőt nagyon szeretem. Ha valamelyiket szájon át kell lélegeztetni, akkor melyik csávon végeznéd el szívesen? Hát igazából, ha 2X kromozómja van, akkor segítek. Ha Y van benne, akkor sajnos, akkor szívjuk a 104-et. Csiszár ki miatt jön? A Csiszár abszolút miattam, tehát ő elles még olyan szakmai fogásokat, amit hosszú ideig nem sikerült neki. Ilyenkor mindig néz, és látom, hogy jegyzetel, hogy ezt is, ha egyszer így tudnám csinálni. Balázs azt állítja, hogy csak miatta vagy itt, ez igaz? A Morning Show miatt vagyok itt. Valljuk be, hogy úgy mentek el, hogy még puszit sem adtak. Valljuk be, hogy nem mondtál igazat. Nem gyere,